¿Dónde vamos? No sé. Por aquí. Ki van ahí? Ez a balatoni nyár. A szöveget tépem a számra. De ki az, aki érdekel, hogy mi az, ami fáraszt vagy idegesít, hogy felfordul a gyomrom? Nem is mondom el neked, hogy mi is az én gondom. Éjjel mának, a havai nyárnak, mert akármilyen hideg van, az ilyenek nem fáznak, hát rázd meg magad. Ébresztő, és hidd el nekem, te leszel a nagy menő. Ez egy furcsa sziget, furcsa divat és hódít. A balázsok föltetsz, a semmi a módi, de ez nem álom, és mégsem való, mintha a tengerparton napozna egy maslakó. Feléd néz, furcsa keze is hív már. Maga mellé mutat, hogy van holnap hozzál, és beindul a zene. Felforra vére, a szép nagyon a bonkaidat bőkezi a méret.